Adjátok nagyon sok szeretettel, következzen a 1/2. Félek, hogy túl gyorsan telnek a napok, és nem vár már ránk túl sok tél. Várok percet, mikor majd minden könnyebb lesz, bírom még, bírom még. Minden nap elgondolkozok, hogy mennyit érhet ez az egész nekem, mert a családom bánatos, mindenki itt vagyok, nem marad más, tesó reménytelen. Tudom, a közönség elégedett, de néha úgy érzem, már ők sem értenek, csak az üvegeket baszom berészegen. Agresszív vagyok, ezt nem értetek, tesó. Nézzék a pogányt, hogy hátra megdől. Hívja a menedzser, azt mondta, hogy eddig egy rohamot kapok a mentőben, ez már nem játék. Nyilom folyamat a fejembe azt, hogy megdöbb lesz. Egyelőre tudom, nem halok meg, mégis tesó, úgy érzem, megtöltem. Egyetlen hány van, akitől kaphaték még szeretetet. Istenem, megiszok, vezekelek, de attól félek, szerintem nem eleget, és ha belemegyek, nézd el nekem, mert itt mindenki tudja, hogy nem vagyok szemetem. Utolsó lehetőségem, és ezt testvérem már nem baszom el. Megáll az idő, és már nem lélegzek, felemelem a fejem, pedig olyan szorokat látok, papa, ami rád. Mindig ez van, úgyis csalódni fog, de mégis tévedtem, mégis mennél, mégis mentem, mégis mennél. Még egy pánik roham a szívembe, dobog a fejem, hogy betolom. Minden este bedrogoztam, és minden testvérem látta, hogy nem vagyok rupaszban. Ideig adtam, mindig elmentem a koláért 2 csárért. Őszintén azt sem merem megnézni, mint mutat a szívemben az faszom. Ilyen gyerek vagyok, ha meglátom, belemegyek egyből. Mindenkinek könnyebb lenne, nélkülem nézem, úgy ugorjak az. És ha el tudnék menni veled, jó messzire, én mennék, a zene már felemésztem. Úgyis tökre meg minden körülöttem, az egyetlen vágyam, hogy veled éljek. Mindenki geci okos, azt kívánom egy napot lenni a helyemben. Mindenki megmondja, mit csináljak, te nem tudjátok. Mekkora hatalom lehet a kezemben, miatt értünk feszültél a kereszten. Mégis a legnagyobb bűnöket mindig is. Egyetlen lány van, akitől kaphatnék még szeretetet. Istenem, megisztok, vezekelek, de attól minek szerintem. És ha felemegyek, akkor nézd el nekem, mert itt mindenki tudja, hogy nem vagyok szent. Az utolsó lehetőségem, de ezt testvérem már nem passzom el. Húzd ki a körkeci! Sokáig, hogy mi ez bennem, de megyek, ameddig csak tudok, kiteszem a szívem lelkem. Az idő elment, és kicsikét bánt, hogy még ilyen lettem, mert pihennem kell. Teli raktam neked a flóban, ez a beat. Basztam egyedül a dolgot, ez a szín. Csináltok magatokra bolcot, amikor nézd, tudjátok, hogy tesó ez. Megúttam a pénzt, úgyis dobom a pénzt. Jön az alap, hogy baszik a dobod a pénzt. Minden évokat vettes, hogy ragadok, és valamit valamiért. Ki marad is érte. Félek az Istentől, hittet kaptam, ezért van a csapatom. Ilyen nagyban. Már nem is az a lényeg, hogy valaki értse, mint az enyémet mindig tesó. Szívem hajtja. Nem fordulhatok ilyet vissza. Soha nem leszek már ilyen tiszta, kibák pizza. Akkor is, ha nem váratom el, hogy fizet vissza. Tiszta pénzek, de megértemlem el. Tőletek kaptam, ezt nem én vettem el. Bizalmat adtak a hallgatók nekem. Csinálom a szak, és nem élvezkedek. Sok a bűn, sokat jóni valóm, de majd eljön az idő, hogy jól viselem. Én hoztam az újat, ez legbelülről jön. Teli raktam be neked a flóban, ez a bételi basztam egyedül a dolgot, ez a szín. Még csináltok magatokba bolcot, amikor ti is tudjátok, hogy tesó ez szín. Húrtam a pénzt, mert is dobom a pénzt. Jön az alap, hogy baszik a dobod a pénzt. Minden évokat betes, hogy ragadok én valamit valamiért.